Szép jó napot kívánok, üdvözlök mindenkit! Talán sokan kitalálták, hogy Zsámbékon járunk. Itt a Rom templomnál. Viszont én szeretnék mutatni nektek egy közelben lévő másik ilyen Rom templomot, ami kevésbé ismert, ezáltal nincsenek is ilyen sokan, mint itt. Ugye most amúgy is augusztus 20-a van, szóval az ünnepek miatt gondolom, hogy ezért is most a megszokottnál többen keresték fel itt ezt a helyet, de azért itt mindig vannak. Úgyhogy mi átmegyünk tökre, mert nem a főút mellett, tehát kívülről ez nem látszik. Ott is van egy nagyon szép rom templom, ami nem ennyire ismert, és hát arra felé már a törökök már a római korban is volt út, úgyhogy elég érdekes hely, és nagy valószínűséggel nem is lesznek sokan. Na figyeljétek, szép itt ez a környék. Ez a Keresztelő Szent János Iskola Központ. Van itt bal oldalt, jobb oldalt, meg egy ilyen, nem is tudom, az a kis építmény micsoda. De jól néz ki. Ugye ez is valaminek szerintem még a kőkerítése lehetett annó. És ahova megyünk, meg fogjátok látni, hogy mennyire szépen karban is van tartva, annak ellenére, hogy tényleg azt lehet mondani, hogy nagyon kevésbé ismert. Úgyhogy átmegyünk Zsámbékon, tök felé, és tényleg elérhető távolságban van, majd meglátjátok. Ciao! Mert majdnem, akkor itt még kihasználjuk, hogy átengedték a gyalogos, nekünk nincs gyalogos, és gyorsan befordultam. Na, itt vagyunk Zsámbék főterén. Itt ebbe a kis utcába be balra, aztán megint balra van egy jó hamburgeres. Már voltunk többször amúgy, meg lehet szép kártyával is fizetni, ha ez vagy valakit érint. Szóval annak ellenére, hogy nincs, vagy kevésbé ismert hely, ahova megyünk, hát nagyon rendezett a környezete annak a romnak, és ezt nem mondom, hogy hát fel van újítva, vagy legalábbis egy kicsit úgy restaurálva van, tehát foglalkoztak vele. Azért nem mondom azt, hogy felújítva van, mert akkor ugye az azt jelentené, hogy újjá van építve, de nem. Csak úgy kicsit rendbe van hozva, majd meglátjátok. És hát majdnem teljesen végig szilárd útburkolaton lehet oda eljutni. A maradék, hát nem is tudom, 200-300 méter, az is olyan, hogy ilyen teljesen sima múrvás út. Szóval tényleg bármilyen motorkerékpárral oda lehet jutni. Csá! És hát Zsámbékkal ugye egyben őt már tök település. Itt is vagyunk. És ennek a településnek a túloldalára megyünk. Nem volt a tépőzár rázárva a kesztyűmre. Oda szerintem inkább csak turisták járnak ki, mert az annyira nem ismert hely, viszont tök szép, mind a kettő. A perbáli rom, ahova megyünk, az tényleg csak egy kis rom. Az nem egy túl nagy dolog, viszont a oda vezető út nekem azt tetszik, még hogyha nem is olyan hosszú.
úgyhogy azt megmutatom. A továbbiakat meg majd meglátjuk. Úgy ez a vidék, tényleg úgy olvastam, hogy már a római korban is lakott volt, és mondom, ott, ahova most megyünk a Töki templomromhoz, ott nem messze onnan vezetett egy római út. Na, megvártuk a gyalogátkelőt ezzel az előzéssel, és hát nem messze onnan, de az már csak tényleg turistáknak ajánlott, tehát motorral nem, vagy legalábbis ilyen hétköznapi motorral nem. Van egy patak, és a patakon átível egy ilyen kisebb, hát gyalogos híd, most már nevezzük így, és azt a hidat is még a római korban építették. De erről nekem is csak infóm van, én még nem voltam ott. Így, és akkor kérünk Tök településről, hát Tök az tök jó volt, és nem itt, nem a Nyakaspincénél, lemehetnénk itt is, ahol ki van írva ez a Green Factor Hungary, de itt egy köves út vezet le, úgyhogy nem itt megyünk le, hanem lesz majd itt van nekünk jobb oldalon egy kereszteződésre egy ilyen előjelző tábla, és itt fogunk lemenni itt a 10-es kilométerkő előtt. Lehet látni ezt a napelemes ilyen köztéri kamera van a napelem alján, és akkor itt van egy föld vagy aszfaltút, nem azt mondom, hogy jó minőségű, de legalább aszfaltút, ami úgy látszólag a semmibe vezet, de higgyétek el, hogy mégse. Mert amúgy is minden út vezet valahova, szokták mondani, ugye, Rómába. Na hát, ez az út már nem Rómába vezet, lehet, hogy egykoron olyan volt. Na itt például le van újra aszfaltozva, de aztán utána meg nem. Na, nem kell rajta kapkodni, de annyira nem gáz. A motorral meg semmiféleképpen nem, mert ugye egy nyomon azért lehet kerülgetni azokat az apró kis kátyukat, de abból sincs sok. Így. És kijöttünk ide a pusztába. És akkor itt kicsit emelkedik az út amúgy. Pont nem látni a romot, pedig itt van az emelkedő után. Még itt is egyébként nyomokban megvan az aszfalt. De tényleg nem kell félni, nem gáz. Ez az út. Na és nagyjából itt is vagyunk, és ahogy mondtam, senki nincs itt. Erre számítottam. Csak a kukoricatábla, és a kukoricatábla után itt a köveknél be tudunk menni. Itt szépen ki van hagyva ez a füves terület a szántón. És ez egyenesen oda vitt minket a templomromhoz. Így, hát én oda nem megyek be, azért megadjuk a tisztességet. Ide félreállok.
Tök és környéke az itt talált leletek szerint már a római korban is lakott hely volt. A helység központjától délkeletre fekvő Rostónál még ma is található egy kétnyílású híd a Békás-patak fölött. Itt haladt át annak idején egy római út, melynek egyes szakaszain a kőburkolat még ma is fellelhető. Ez a templomrom tök határában fekszik, a róla elnevezett Rossz templom dűlőben. Története valójában kevésbé ismert, írásos emlék alig áll rendelkezésre, védőszentje is ismeretlen. Valószínűsíthető, hogy az 1278-ban Tek néven említett középkori helység a ma is lakott falura vonatkozik. A rom pedig a török időben elnépteledett szomszédos település plébánia templomának a maradványa. Van ennek a helynek is egy ilyen kis békés atmoszférája. Tök jó nyugalom van, meg az egész hely szerintem tök jól néz ki. Mondjuk, hogyha arra elpillantok, hogy ott vannak cégek, azoknak a hátsó udvara kicsit ront az összképen, de most, hogy itt van velünk szembe ez a kis templom, ugye mögötte azok már a Pilisnek a vonulatai, itt ez a sík vidék, arra van ugye Budapest, Budaörs, ott van Zsámbék, ez a kamera biztos nem mutatja meg, de tehát szabad szemmel teljesen jól láthatjátok a zsámbéki templomromot, ahonnan indultunk. Arra, hogyha megyünk tovább, akkor arra van Tinye, és hát ugye, hogyha meg azt az irányt lőjük be, akkor Budajenő, Telki felé lehet tovább menni így a kirándulásként. És ja igen, még azt szerettem volna megmutatni, ugye itt az előbb felolvastam a táblán lévő szöveg egy részét, hogy római kori út, meg híd, azt pedig mutatom, hogy valamerre arra van, hogyha esetleg meg akarjátok nézni, arra keressétek. Na, akkor ugye megérte, szerintem. Ez is egy jó hely. És soha nincsenek sokan. Múltkor jártam erre, akkor egy házaspár volt itt egy futussal. Ők is ott kocsival kint megálltak. Mindössze ennyi a kicsit ilyen rosszabb minőségű út, de mondom, ez is nyomokban még tartalmaz aszfaltot. Hát meg itt ez a kanyar. Ez egy kicsit gáz, de aztán kész, ahogy látjátok itt már. Itt az aszfalt. Na, akkor megyünk tovább Perbálra. Rengetegen voltak, mondom ott, de hát láttátok ti is Zsámbékon a romnál. Elővettem ott, akkor ugye eleve motorral érkeztem, ilyen sötét ruhában, elővettem a kamerát, hát a polgárőröknek is majd kiesett a szemük, de nem szóltak, hála Istennek. Nem kellett tök fölöslegesen konfrontálódni se. És hát itt jött a kukás autó, mert hát attól, hogy nemzeti ünnep van, a szemétszállítás nem állhat be, meg ugye ők azok, akik nyomják minden ünnepen, még karácsonykor is. Sőt, hát akkor otthon vannak az emberek, ugye még több szemét van. Az is egy olyan meló, aminél nincs megállás. Na, és itt vagyunk Perbálon. És ugye ez a templom sem, vagy a templomrom sem volt nagy, a következő, ahogy majd meglátjátok, még kevesebb lesz. De azt kell elképzelni, hogy régen azért ezek elegek voltak, hiszen abban az időben, mondjuk 1200-ban, ugye nem ennyire ilyen volt a táj, hogy házak egymás hegyén hátán, hanem ugye sokkal kevesebb ember élt, majd hogy nem olyan volt a vidék, mint amire mi most azt mondjuk, hogy tanyák. És ugye, hát akkor innen-onnan jöttek a településre, vagy a templomba. Ugye a családok vasárnaponként, és hát annak a néhány embernek,
jóval kisebb templom is elég volt. Aztán valamikor az idők folyamán, talán a jobb élet miatt is nagyobb lett a népsűrűség. Na, és akkor nem megyünk át itt a útdíjfizető kapu alatt, hanem elfordultunk jobbra. Hopp. Itt biciklivel vigyázni, mert keresztbe van a rács, jó? Mert van egy nézőm, ő biciklis szemmel nézi mindig a videókat. Figyeljetek, nézzétek! Itt vannak a maradványok ilyen kőkerítésnek, vagy kőkerítésről. Szóval van egy nézőm, akiről tudom, hogy ő biciklis szemmel nézi, mert egyébként tényleg ezekre a helyekre biciklivel is el lehet jutni. Úgyhogy, ja. Hát és meg is érkeztünk a következő helyszínre. Tök fura, nem? Hogy mennyi kis templomrom van errefele? És ott vannak a turisták. Ők már voltak itt. Mondom, itt meg csak ennyi a izé, de ide nem kell fölmenni motorral, aki nem akar, mert ott lent megáll, aztán kész. És itt van jobbra a kereszt. Itt van a kápolna romja. Így, megfordultam. És akkor itt még megállok egy kicsit. Ilyenkor én bent hagyom sebességbe, meg hát ugye mindig bent kéne elvileg. Mondjuk síkúton kiteszem üresbe, de azt mondják, hogy mindig úgy kéne megállni, hogy sebességbe van, és akkor nem nagyon tud elgurulni, vagy ha valaki neki is megy, mondjuk egy járókelő, akkor ugye nehezebb letenni az oldaltámaszról. Itt állt egykoron a Szent Vendel kápolna, amit Péter Kreis saját költségén építetett. Hogy pontosan mikor, azt nem tudjuk, ami biztos, hogy 1778-ban már kész volt. A Kreis családnak a közelben sikeres természete volt, ezért a kápolnát Szent Vendelnek, a pásztorok védőszentjének ajánlották fel. Még látni a lépcsőt, és hát ennyi volt. Itt bejöttél, és akkor mit tudom én, ott a pap elmondta a beszédét vasárnaponként. Gondolom itt az a pár család körbeülte, aki a vidéken lakott és gazdálkodott. És akkor hát ez ennyi volt. Érdekes lenne visszamenni abba az időbe azért. Egyrészt, hogy milyen volt a környék, én tök megnézném, mert ugye itt az elvárosiasodásba már el se tudjuk képzelni, de hogyha falun lakunk, már az sem olyan, mint ami régen lehetett. Ugye abba az időben, amikor még ilyen kápolnák voltak. Vagy hát ekkorák voltak a templomok. Ugye? Ahhoz képest, ahol a múltkor voltam, ugye Vértes Somlón, ahhoz képest ez ugye mennyivel kisebb. De hát itt elég volt ez is. Hát itt vannak még a kövek. A háború után a tetejét ellopták, az oldalai pedig pusztulásnak indultak, de 1970-ben még részben álltak a falak. Itt a környéken azt a másikat megcsinálták, de a többit nem. Na, azt találtam ki, oldaltámasz lent volt, azt találtam ki, hogy elmegyünk Budajenő környékére, ott még tudok mutatni valamit. Az is egy olyan hely, ami nagyobb dolog, és ott is, mit tudom én, lehet egy uzsonnát vagy egy pihenőt beiktatni, motorozás vagy kerékpározás közbe, és érdekes hely. És nem Tinnye felé megyek, egyébként arra egy gazdaság felé lehet menni, és egy idő után vége is van ennek a tök jó aszfaltos útnak, úgyhogy arra nem érdemes már tovább menni. Szóval Tinnye felé meg most nem megyek el, mert arra tudok egy nagyon szép dolgot, de az külön megér egy egész rész. És nem az üvegtigrisről van szó, szóval ugye itt van az a maradék kőkerítés, nem tudom, hogy ez újból összehordott, vagy korabeli.
És még egyszer szeretném mindenki figyelmét felhívni, főleg aki vékonyabb gumival jön, hogy itt a rács nem keresztbe van, hanem hosszába. Itt meg óvatosan megyünk át ezen. Így. Senki. Hogy visszafele megyünk, ugye ha jobbra fordultam volna, akkor megyünk Tinje felé. Üvegtigris. De arra majd legközelebb, mert ott tényleg van egy szép hely. Mi most megyünk Budajenő felé. Ott van egyébként egy jó kis pincesor is. Na, visszaérkeztünk Perbálra. Ugye ez a vidék már nem a Gerecse, hanem ez inkább már ugye a Pilis vagy a Budai hegység, inkább talán az. És akkor... És akkor irány. Na még azért visszafogjuk azt a néhány lovat, ami van ebbe a motorba, mert mégiscsak lakott területen vagyunk. Szeretek vele kigyorsítani, még hogyha ez most azért így a komolyabb gépekhez mérten nevetségesen is hangzik. Amúgy kicsit azt mondom, hogy 50-ig úgy elég lendületesen, 60-ig talán, aztán azért onnantól már ugye jobban közrejátszik a menetszél is, aztán ott már nem olyan, mint a tudom én, korábbi motorjaim bármelyikével, de mondom, közlekedni teljesen tuti. Lehet, hogy arra kell mennünk, amerre az autó is megy. De nem hiszem. Nem, mert ez zsákutca. Ugyanott el lehet kanyarodni balra, de szerintem olyat nekem nem kellett csinálni. Hát csak megtaláljuk. Nem mondom meg, hova megyünk. Ez most legyen a meglepetés. Aztán lehet, hogy mégiscsak ott kellett volna fölmenni. A fene tudja, mindegy. Ott a következőnél megindulunk a hegy felé. Itt. Ja? Itt, mindegy, erre. Aztán majd kiderül, hogy jó-e az irány. De szerintem jó lesz, mert itt is tök szépek ezek a régi ilyen parasztházak. És ezekre emlékszem. Na, Flexit felhajtottam, ha esetleg a hangminőségben valami változást észlelnétek. Itt vagyunk. Ja. Még följebb megyünk. Amúgy most itt megyek föl ezen a köves úton, de egy másik utcán mennénk, akkor oda meg föl lehet menni betonúton is. Húha! Hát itt... Ó, itt is lesz valami rendezvény. Lett vagy lett. Na, itt is van egy kis kápolna. Jó napot! Íme a Szent Mihály öreg templom, amely egy Árpád-kori kápolna maradványaira épült valamikor a 14. században.
További érdekesség, hogy a települést nem mindig hívták Budajenőnek, a falu nevének első írásos említése 1225-ből származik, azonban akkoriban csak simán Jenőként említették. És ott a múltkor nem voltam bent, megkérdezem, hogy be lehet-e menni. Én. Jó napot! Már voltam többször erre, csak soha nem volt nyitva. Be lehet lesni? Csak egy pillanatra. Köszönöm szépen. Kis kápolna. A gyerekek, bejutottunk. Tök szép. Egyszerű. Gyönyörű. És ez sem rom, hanem ez megvan. De jó. Szuper. Hogyha lentről jöttök, akkor ugye a temetőt kell megtalálni, és akkor vagy ott hagyjátok a motorokat, és láttátok, oldalt voltak a lépcsők, szépen föl lehet jönni, vagy egy másik utcából feljöttök, majd mindjárt megmutatom azt, hogy honnan. Nem mondom, egy felsőbb utcából ide lehet jönni, azon még én sem jártam úgy, de majd most ott megyünk le. Hopp! Látjátok? Ott lemegyünk, és akkor... Nos, akkor gyorsítva ezt bent hagyom, hogy lássátok, aszfaltozott úton miképpen lehet feljutni ide. Lényeg, hogy a főútról a postánál kanyarodjatok majd fel. A pincéket így pont elhagytuk, és már nem megyek vissza. Itt még befordulunk. Itt is jártam egyszer, erre van egy pékség, ugye még mindig Budajenőn vagyunk, és itt volt régebben egy tűzoltóság, figyelitek? De abból lett a Perci Café, vagy micsoda. Egyszer voltunk itt a feleségemmel. Jól néz ki. Szóval egy kávézó lett. Ez meg valami apátsági kastély? De nem biztos, de mutatok még itt valamit. Az utca végén és ezt figyeljétek. Itt van egy gyönyörű szép magtár. Ez sem egy mai épület. Ez a magtár épület, amely 2018-ban elnyerte az év homlokzata díjat műemlék kategóriában, a skót bencésrend uradalmának részeként épült a 18. század végén, de pontos idejét nem ismerjük. Ami biztos, hogy egy 1859-es katonai térképen már beazonosítható. Eredetileg majd kétszer ekkora volt, de a második világháború sajnos itt is pusztított. Az alsó szinten rendezvényterem, az emeleten pedig zarándokszállás és egy állandó kiállítás kapott helyet, amely látogatható előzetes bejelentkezés alapján. Vannak padok, le lehet ülni, itt is mondom. Biztos van a környéken egyébként valami hely, ahol lehet venni kaját, meg üdítőt, aztán itt el lehet fogyasztani, mert sokkal szebb a környezet. És azért ennek a tónak is itt van egy hangulata. Mondjuk szerintem ez egy mesterséges tó, de attól függetlenül szerintem tök szép. Vigyázat, mély a víz, a tóban fürödni, a jégre menni szigorúan tilos és életveszélyes.
Na, ott gyerekek tudnak játszani, van valami csónak, meg kis ház, meg mindenféle bogarakról kiállítás, gondolom valami tanúsvényszerű dolog. Úgyhogy akkor ez a videó, ez ennyi volt. Most ennyi érdekességet tudtam itt megmutatni a környéken. Én meg valószínűleg úgy fogok hazamenni, hogy bemegyek még Telkire. Ott is lenne látnivaló, csak az majd legyen egy következő részbe. Elmegyek Telki felé, lehet, hogy mit tudom én, ott kimegyek Biatorbágy, Etyek, és akkor valahogy ott úgy hátul. Nem az egyes úton szeretnék hazamenni. Úgyhogy ott úgy, nem tudom, majd szerintem csak Szárnál jövök ki. Na, elköszöntem. Sziasztok, halihó!